Napot kívánok, tisztelettel köszöntöm Önöket. Vira Sándor vagyok, és néhány évvel ezelőtt én hoztam létre ezt az ÁFA csoportot, és azt tapasztaltam az elmúlt évben, hogy az aktivitás jelentősen csökkent. Úgy gondolom, hogy jelentősen csökkent, és úgy gondoltam, hogy egy kicsit felkavarnám ezt az állóvizet, és Vince Péter kollégámmal gyakorlatilag minden nap beszélek Teams-en, és azon a Teams-en, vagy ezeken a beszélgetéseken többnyire egy-egy ÁFA kérdést szoktunk megvitatni, hogy mit válaszoljunk az ügyfélnek, és úgy gondoltam, hogy akkor ezekből a beszélgetésekből egyet-kettőt rögzítek, és kirakjuk ide a Facebook csoportba, valószínűleg mindenkinek okulására fog szolgálni. Na most rengeteget beszélgetünk ezen a Teams-en, de ugye hát azt nem szoktuk rögzíteni. Ennek következtében, hogyha rögzítjük, akkor valószínűleg, hogy egy picit modorosabbak leszünk eleinte, illetve hát ilyen mesterkéltebbek, de remélhetőleg ez sikerül majd levetkőzni. Péter már megmutatkozott, az én is hagy mutassam be, mind a ketten a Szaldó ZRT-nél dolgozunk, az adótanácsadó igazgatóságán, a Péter az forgalmi adó szakértő, meg a jóisten tudja még milyen szakértő, de alapvetően ugye a forgalmi adóval, a személyi jövedelemadóval, illetve a gépjárművekkel kapcsolatos adókkal szokott tanácsot adni. Ebbe a körbe teljes mértékben képbe van, meg még jó néhány körbe, de ezek a fő területei. És akkor Péter, kezdjük is ezt a beszélgetést az adózásról. Kaptam tegnap egy kérdést, ami roppant egyszerű volt, de igazából lehet érdekes is. Az arról szólt, hogy egy cég egy influencernek átadna egy cipőt, méghozzá edzőcipőt. Hogy akkor mi legyen ennek az áfájával, levonható-e, amikor a kereskedő megveszi, amikor átadja, kell-e utána áfát fizetni, vagy hogyan járjon el? Mi a véleményed? Hát ez is egy izgalmas kérdés, de én szerintem mindenkit most ez az árvíz helyzet izgat, és a múltkor is beszélgettünk róla, mi van akkor, hogyha jön az árvíz. És hát így gyakorlatilag azt kéne szerintem elsősorban most megnézni az influencerek helyett, hogy mi van akkor, hogyha valamelyik cég, ne talántán, aki az árvízvédekezésben részt vett, főz neki valamit, átadnak homokzsákokat, homokot átadnak, bányából kitermelnek, és azt közvetlenül az árvízvédelmi helyzetbe, a védekezésbe használják fel, és mindezeket, tudom én, ingyenesen átadják neki. Szerinted, Sanyi? Hát örülök, hogy már az ez célszerűbb lenne. első Nem akarlak előadáson lehúrródni amúgy. vitatkozunk, de azt hiszem teljes mértékben igazad van. Ilyen kérdést én is kaptam éppen a homokkal kapcsolatban egy ilyen kérdést. Lehet, hogy már 2 napja volt, még a múlt héten volt, nem tudom. Hát szerintem ez erősen hasonlít a Covid-hoz, sőt mondhatnám, hogy még erősebb dolog, mint a Covid volt akkor, vagy legalábbis ilyen koncentráltabb az egész. Ugye itt a stabilitási törvény 28 alparagrafusa, ha minden igaz, jól emlékszem, de mondom, ez még talán pénteken beszéltem erről, az foglalkozik ezzel a kérdéskörrel, és hát ott a katasztrófa helyzet, meg veszélyhelyzetet említi. Én úgy gondolom, hogy ha valamit katasztrófa helyzetnek lehet nevezni, akkor ez most katasztrófa helyzet, hiszen megfelel ugye az erről szóló jogszabályban lévő definíciónak is, másrészt másról szólnak a híradások, mint a katasztrófáról, meg hát abból is látjuk, hogy milyen a helyzet, hogy az összes politikusunk gyakorlatilag ott homokozik a gátakon. Véletlenül áldásos tevékenységet fejt ki ez körben. Akkor mit csináljunk itt? Ugye az lett a kérdés, hogy ezekkel kapcsolatban akik dolgoznak, levonhatják az áfát, és amikor elvégzik gyakorlatilag ingyenes a tevékenységet, akkor pedig kell áfát fizetni, vagy nem. Áfát fizetni. Így van. Igazából, hogyha ugyanazt alkalmazzuk, én úgy gondolom, mint a veszélyhelyzetnél, hiszen a stabilitási törvény ugye 2 fogalmat említ, a katasztrófa helyzetet, meg a veszélyhelyzetet. Én úgy gondolom, hogy mivel ez a katasztrófa helyzetnek ez megfelel ez a törvényi fogalmának, ezért úgy kellene eljárni, mint annak idején volt egy
adóhatósági állásfoglalás, hogy amikor a katasztrófa helyzetre is konkrétan arra a védekezésre, vagy azzal kapcsolatban valamit átadunk, akkor ott nem kell áfát fizetni. Ez az elsődleges szempont. Amikor meg beszerezzük, akkor meg az kvázi úgy kell minősíteni, vagy úgy minősül, mint egy gazdasági tevékenység, tehát annak idején is levonták az áfáját, meg gyakorlatilag úgy gondolom, hogy most is kellene, hogyha saját termék van, mit tudom én, kitermelünk a homokbányából homokot is, azt átadunk, ott meg pusztán az felmerül, hogy átadáskor megint kell áfát fizetni, véleményem szerint nem kell, és akkor lehetne itt hivatkozni itt a stabilitási törvényre, úgy, ahogy mondtad, a 28 per A paragrafusra. Csak ezt nyilván kellően alá kell dokumentálni. Ja, akkor ez azt jelenti, történet. hogy a átadásokat valamilyen szinten valami irattal kellene igazolni az önkormányzatnak, hogy valamelyik szervezetnek kerültek, vagy a katasztrófavédelemnek átadása ezek a dolgok. Ja. Szerintem igen. Igen. És van még egy bejelentés ugye ezzel kapcsolatban, hogy 60 napon belül be kell jelenteni, hogyha ilyet tettem az adóhatóság felé. Amit nem tudom, hogy anno volt erről valamilyen formanyomtatvány, vagy csak e-papíron kellett? Nem, ott volt egy formanyomtatvány, de igazából ott egy ajánlat volt. Ja, ajánlat volt. Akkor végül is teljesen mindegy, mert akkor, hogyha e-papíron megfogalmazzák szabadon, és bejelentik az adóhatóságnak, hogy ez és ez történt, és körülbelül ilyen értéket vagy ilyen mennyiséget adtam át ennek és ennek, akkor véletlenül ezzel nem lehet gond. Ugye? Szerintem is. Ez hogy jött ez a kérdés, az írásban, vagy telefonon? Telefonon. És ez volt a válasz? Egyre többen érdeklődnek. Igazából én egyet javasoltam, hogy mivel ugye azt a veszélyhelyzetet ki kellett hirdetni, a katasztrófa helyzetet meg még én úgy látom a mostani állapot szerint a magyar közvéleményben, hogy nincs. Ezért én azt válaszoltam, hogy célszerűbb inkább egy közhasznú szervezeten keresztül megfuttatni ezt az adományozást, ezt a homokátadás, zsákok átadását. Ugye ez azért, mert az ÁFA törvényben ez ténylegesen benne van, hogyha közcélú adományként átadok valamit, akkor nem kell áfát fizetni. A közcélú adománynak meg az átadás, ugye az közhasznú szervezetnek, egyháznak, illetve oktatási intézménynek van, tehát hogyha közhasznú szervezetnek így átadom, van egy ilyen adományozási levél, nyilatkozat, nem tudom, egy nagyon egyszerű, ami benne van az ÁFA törvényben, akkor nem kell áfát fizetni. Hát azt hiszem, ez biztos, de túlzó óvatos. Én nem hinném, hogy bárki erre a helyzetre, ha későbbiekben az adóhatóság fel lenne arra hatalmaz, vagy azt mondja, hogy ez nem katasztrófa helyzet, és akkor így ugye áfa bukfenc van a segélyeken. Jól van. Ja. Péter, rengeteg megbeszélni valónk van, de azt hiszem itt a rögzítés befejezem, és akkor ezt rakjuk ki első ilyen beszélgetésnek az áfa és számlázás csoportba. Egy dologra még hadd hívjam fel a csoport tagjainak a figyelmét, hogy majd a későbbiekben ki fogok rakni egy ilyen hirdetést, a Szaldónak lesz egy előadás sorozata, ahol azokat a témákat vesszük sorba, amik leginkább érdekelték önöket, ilyen populáris témákat, mint a személygépkocsikat, az ingatlanokat, adólevonást, amik folyamatosan előjönnek, és nézzenek majd rá erre a hirdetésre. Jó? Hát akkor azt hiszem mind a kettőnk nevében köszönöm a figyelmüket, és valószínűleg a jövő héten megint jelentkezünk egy ilyen kis videóval. Minden jót kívánok mindenkinek!